Az Európai Unió bírósága Soros György láthatatlan légiója. Csendben építik a föderális Európát. Tagjai láthatatlanok, érinthetetlenek, leválthatatlanok. Döntéseik ugyanakkor emberek százmillióit érintik. Ezek a föderalista bírák szabtak ki migránsonként 40 milliós bírságot Magyarországra. Erről írt véleménycikkében az Alapjogokért Központ főigazgatója Szántó Miklós. A témát Tari Judit Tanilla elemzi vendégünkkel. Pindrok Tamást köszöntöm ma reggel elsőként a stúdióban az Alapjogokért Központ vezető elemzőjét. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! De még mielőtt rátérnénk erre a bizonyos cikkre és az Európai Bíróság kulisszatitkaira, egy friss hír, tegnap este úgy döntött az Alkotmánybíróság, hogy újra kell számolni az összes fővárosban a főpolgármesteri jelöltekre leadott szavazatot. Ugye ezt kezdeményezte Vitézy Dávid a Taláros testülettől. Mind a két jelölt reagált, Karácsony Gergely garanciákat vár, és azt mondja, hogy nem lehet a szavazatokat ide-oda utaztatni, a sajtónak jelen kell lennie. Vitézy Dávid pedig várja az eredményét ennek az újra számlálásnak. Hogy értékeli a helyzetet, illetve a bíróság döntését? Nehéz ügy, mert most már szerintem nagyon kevés ember tudja ezt követni, hogy mi történik, de újra kell számolni a szavazatokat, és ez ellen nincsen appelláta. Karácsony Gergely arról beszél, hogy itt a pártoknak kell felügyelni ezt a újra számlálást. Hát a Nemzeti Választási Bizottságban pártok vannak, a parlamenti pártok felügyelik a szavazatok megszámlálását, tehát hogy ez automatikus. Karácsony Gergelynek a mozgását is nehéz követni valóban, mert egyszer kéri az újraválasztást, utána a saját beadványát, ugye a kúriához egy beadványt intézett, amit elutasított a kúria, de azt is üdvözölte Karácsony Gergely, úgyhogy tényleg teljesen kiszámíthatatlan az ő kommunikációja, Vitézy Dávidé pedig kiszámítható, tehát ő várja az eredményt, és szerintem a budapestieknek is várnia kell az eredményt. Nem akarok belemenni, hogy mi lehet a vége. Biztos, hogy voltak szabálytalanságok. Tehát több kerületben is a Szentkirályi Alexandra nevének kihúzása nem sikerült túl jól, és ezek baloldali kerületek voltak, tehát ott a jegyzők felelőssége és a többséget adó baloldali pártok felelőssége mindenképpen megáll. Kíváncsian várjuk akkor az eredményt, és nyilván elemezni is fogjuk, amint kiderül. És akkor most folytassuk az eredeti témánkkal. Ugye egy hónapja jött az a bejelentés, hogy milyen komoly büntetést kell fizetnie Magyarországnak az Európai Bíróság döntése alapján, ugye itt az illegális migrációs intézkedésekkel összefüggésben. És valóban Szántó Miklós, az Alapjogokért Központ főigazgatója most egy hosszabb elemző cikkben nézett mögé ennek a történetnek, és például megemlíti azt is, hogy ugye itt lehet tudni, hogy személy szerint kik hozták meg ezt a döntést az Európai Bíróságon. Talán a konkrét személyek nem is annyira érdekesek, mint az, hogy az ő kötődésükről mit lehet tudni. Nagyon fontos cikk ez, Szántó Miklós cikke. Azért nagyon fontos, mert rávilágít arra, hogy ebben a testületben kik is ülnek, és kik is irányítják az Európai Uniót valójában. És valóban ők láthatatlanok, róluk nem nagyon tudunk. Az Európai Parlament képviselőit ismerjük, tudjuk, hogy kik vannak Magyarország ellen arccal, sajtótájékoztatókat tartanak. Az Európai Bizottságban is tudjuk, hogy kik ülnek, mármint a politikusok az Európai Bizottság élén, a bürokraták ott mögötte, az már egy másik kérdés természetesen. De az Európai Unió bíróságáról nagyon keveset tudunk, és a fő kardinális kérdésekben mindig ők döntenek. Tehát, hogyha a föderalizmusról van szó, és a brüsszeli központú Európai Unióról, és a egyes tagállamokban ez ellen döntés születik, tehát a szuverén tagállami döntések megszületnek, az Európai Bíróság rögtön ugrik, és elítéli ezeket az országokat, Magyarországot is elítélte, és olyan mértékben ítélte el, ami szerintem az Európai Unió történetében tényleg példátlan. És az, hogy a kötődésük milyen ezeknek az embereknek, ez nagyon fontos, és Szántó Miklós cikkében erre rávilágít, hogy bizony a Soros hálózat embereiről van szó. Hát ez egy háttérhatalom, ugye összeesküvés elméleteket szoktunk gyártani, de hát ez nem összeesküvés elmélet, hanem ez maga a gyakorlat. Mert hogy ezek az emberek tanulmányaik által, ahol tanítanak például, bekötéseik által, például az ÉSZT főtanácsnok, aki ebben a testületben egy főtanácsnok, azt az embert ÉSZT főbírónak, az a köztársasági elnök, az ÉSZT köztársasági elnök nevezte ki, csak hogy a kapcsolatokat lássuk, aki jelen volt Soros Györgynek az esküvőjén.
Tehát egy bizalmas a Soros Györgynek, illető főbíró Észtországban, aztán bekerült az Európai Unió bíróságához. De a többieknek ebben az ötfős tanácsban, akikről beszélünk, és meghozták ezt az ítéletet, mindegyiküknek van valamilyen kapcsolata a Soros hálózattal, a nyitott társadalom hálózattal, Soros Györggyel. Tehát, hogy ezek nem véletlenül születnek meg ezek a döntések. És a láthatatlanság ezért fontos, ők nem jönnek ki a fényre, de ahogy Soros György is egyébként 2015 után, a migrációs válság után, a magyar kormánynak köszönhetően kijött a fényre, tehát elmondta, hogy mit szeretne. És ez a fő, ez a lényeg, az ideológia. Tehát a nemzetek nélküli Európa, nem kellenek nemzeti határok, nem kellenek országhatárok. Ez a lényeg a migrációnak is, az illegális migrációnak. Tehát a társadalmakat tegyük vegyessé, és akkor már nem számít, hogy milyen határok vannak az Európai Unióban. Ez az ideológia érvényesül, amit Soros György képvisel. És ezek az emberek a föderális Európai Unióval ezt teljesítik, és minden döntésük egyébként ennek az irányába mutat, a föderális Európa irányába. Ezek szerint akkor az Európai Bíróság esetében is beszélhetünk egyfajta szerepfelfogás változásról, ahogy az uniós intézményeknél, például a bizottság esetén is felszokott merülni ez a téma? Hát egyértelműen, és az elmúlt 30 évben egyébként ebből a szempontból ez a hálózat nagyon ügyes és nagyon logikusan jár el. Hiszen az oktatáson keresztül megszállták az egyetemeket Európában is, megszállták az Egyesült Államokban is, ez egy másik téma, de nagyon hasonló ehhez, és kezükben tartják a felső oktatást, például az igazságszolgáltatás növendékeit, az új bírákat, az új ügyvédeket, nagyon sok helyen, ennek a hálózatnak az emberei oktatják, olyan ösztöndíjakat indítanak, amelyen a saját embereik indulnak el, és a következő években ők kerülnek döntési pozícióba. Egyébként a Soros Egyetem is egy ilyen lerakata ennek az intézményrendszernek, tehát ne lepődjünk meg ezen a dolgon. Ez egy nagyon egymásra épülő rendszer, és fel kell venni velük a harcot, és csak a nyilvánosság erejével lehet felvenni a harcot, ezért fontos az, hogy a nemzeti erők megerősödtek Európában. És ennek egyébként a CPEC, amit tavasszal megtartottunk, nagyon jó példázata, mert hogy a szuverén pártok, akik a szuverenista álláspontot képviselik, ezt a láthatatlan légiót el akarják tüntetni az Európai Unióból. Tehát ezt a háttérhatalmat le akarják csapolni, ezt a mocsarat, ezt foglaltuk így össze. És ezek a Patrióták Európáért frakció, ami most van folyamatban az alakulás. Ezekben a percekben is talán lehet mondani. Igen, ezeknek a pártoknak a vezetői mind a CPEC-en itt voltak. Tehát tudjuk, hogy miről beszélünk, és ez egy nagy harc a föderalisták és a szuverenisták között, és a CPEC ebben nagy szerepet játszik egyébként. Péter Tamásnak köszönjük szépen. Köszönöm én is.